1993. július 9-én Amerikai Egyesült Államok Kentucky államban kitörött a zombi apokalipszis. A zónán belül tartózkodó emberek nem tudnak kijutni. Nagy részük már halott, vagy élő halott. A körülmények borzasztóak. Úgyhogy miért ne próbáljuk meg túlélni? Itt vagyunk a mi kis városocskánkban, na, nem bírok beszélni, mindegy. Ezt úgy hívják, hogy Rosewood. Van tej a hűtőben. Megégyük a tejet, megisszuk. A tej jó cucc. Attól növünk nagyra. Attól leszünk erősek. Na így add már azt a tejet, na. Azért. Na most el a poci. Van egy kenyérvágókés. Ezt lehet fegyverként használni? Persze, hogy lehet. Fegyvert, ez minden jó konzerv. Az nem érdekel, meg kell hozzá konzerv, mint a daráthús. Süssünk sztéket, daráthús. Ja, mondjuk daráthúsban nem lehet, de hülye vagyok. Döglött patkány. Nem eszem meg. De a kávét azt megeszem. Nem, mert hát, inkább a csokit. A kávétól boldogtalan leszek. Ez nem jó. Boldogtalan lesz tőle a karakterem. Megegyem a döglött patkányt. Dehogy is. Mekkora fán lett, de azért elviszem. Az velünk marad. Lelkitárs. Na mindegy. Fegyverünk már van. Csak el ne törjön. Szokott olyat, hogy amit hozzáérek a zombihoz, vele eltörik. Az meg nem jó. A fegyver nélkül nem érek semmit sem. A karakterem egy gyenge szar. Itt egy szoba. Van itt ruha. Ezt felvesszük, mert kisebb az esélye, hogy megharapnak. Fegyvertáska. Szobat. Van benne egy sörétes. Lövöldözni nagyon nem fogunk, mert ez hangos. És azt mekkora ez a fegyvertáska. Hogy lehet ezt kinyitni? Ja, olyan hülye vagyok mindig. Hát. Na, megvan. Lövöldözni nem fogunk már hangos, és ránk jön az összes zombi az egész városból. Úgyhogy ez nem jó. Csak akkor lövöldözünk, hogyha nagy a baj. Jó lenne tudni, hogy hol vagyok. Minimap az nincs nyilván, miért lenne? De mivel én már játszottam, így tudom, hogy merre. Figyelj, első harc ever. Upszi, kis lag. Új, lag. Eltörött a kés. Kacsa. Gyere ide! Meghalt. Megijedtem. Hagyjanak. Szemetek, megsebzitek a lábamat. Viselés. Gyorsan föl kell venni a cipőt, mert szétvágja a lábamat a minden. Mindegy. Csak fáj a lábam. Jó, nincs megvág. Baszki, nincs fegy. Jó, ebben a csávóban, ha jól látom, van egy kés. Ezt meg kéne venni, és ki kéne venni belőle a kést. Cél a mai videóban elmenni a tűzoltóállomásra, szerválni egy autót, és nem meghalni, mint... De... francba már. Az egyből elesett volna, akkor már... Na mindegy,
Rohadj meg! Miért vagytok ilyen sokan? Baszki! Mikor fogynak már el? Kell egy óra, az. Csak föl kell vegyem. És akkor már van idő. Villa. Elsődleges fegyver. Aza. Van egy villánk. Tehát tutira meg... Ajjajjaj. Nem. Fölösleges harc, nem. Nem keveredünk fölösleges harcba, mert meghalok. Mert ismerem magamat. Tudom, milyen béna vagyok. Ajjajjaj. Az egy dagat. Itt egy dagat. De csúnya. És még ruha sincs rajta. Fúj. Látni se akarom többé. És még kopasz is. Nem tudom, milyen nő az, ami dagadt és kopasz. Mondjuk sajnálom, hogyha van ilyen. Mindegy. Ne tereljük a témát. Akkor futás van. Futás. Ennek tiszta piros az arc. Mitől? Véres vagy mi? Ajjajjaj, sokan vannak. Akkor inkább nincs harc. Inkább elfutunk. Ajjajjaj. Ez egy rendőr, ez egy zsarú. Annak meg van annak van egy táskája. De nagyon sokan vannak. Ha eltörik a villám, akkor nekem annyi. Kell kocsi. El akarom csapni őket. Nem kocsi kell, egy rendes fegyver kell, haló. Nekem nem kocsi kell. Nem erre. Csak nyíljon ki ez a szar. Nem nyílik. Ez nyílik, nem nyílik. Rohadtul nem nyílik. Ezek követnek. Azta. Most valamiért laggol egyébként. Miért van az, hogy akkor laggol minden játék, amikor videót csinálok? Ez valami katasztrófa. Mindegy. Jó. Tűzoltóállomás. Fire Station. Baszki, itt van egy. Ezek bejönnek a házba. Az bejött. Kurva élet. Gyere, kacsag! Tökölj meg! Jó, tűzoltó ruha. A legerősebb ruha. Úgy az egész földön. Picsába! Átmászunk, nem érdekel, hogy törött üveges. Nagyon fáj? Nem. Akkor nincs fáj. Menj már! Ez izgi. A patkány az még itt van. Ajjajjaj. Nem töltöttem be a sörétes puskámat. És nincs fegyverem. A rohadt élet. Ellepték az egészet. Jó, elmegyek kicsit távolabbra. Az, hogy vannak ilyen magas kerítések, azon én át tudok menni, de ők nem. Így, úgyhogy így jó. Akkor betöltöm a sörétest és rájuk rontok. Állsz már át? Na azért. Picsába, itt is vannak. Ez a baj, mindjárt elvérzek. Rohadt élet. Ezt... ruhazéttépés az kell nekem. Üveg eltávolítása. De beszartam. Akkor üveg eltávolítása. Jó, távolítsd egy gyorsan azt az üveget, mert jönnek. Jönnek, ott a jobb alsó sarokban jönnek. Ajjajjaj.
A rohadt élet. Másszát? Azaz. Basz meg. Még többen vannak. Mi a szar? Jaj. Van egy kis probléma. Van egy aprócska probléma. Nagyon aprócska. És egy picike. Kis parányi. Amúgy semmi más nincs. Baszki, nem töltöttem be a sörétesemet. Mindegy, ezen úgy tudnak átmászni. Hát a oldalt meg izé. Összes. Persze, hogy kinyitom őket. Azaz, be kell tölteni. Ja, azt tudok menés közben is. Fassza. Ellélődtem. Nincs felhúzva. Mi se? Azt két lőszert töltöd be. Csak. Vagy föl kell húzni. Mit tudom én? Ha föl kellett húzni. Picsába. Akkor inkább azokat lövök. Még egyszer föl kell húzni. Ja nem, mert ez olyan sörétes. Ez olyan sörétes, amiben csak 2 lőszer fér bele. Bassza. Nice. Vagy nyílik, kurvára nem nyílik. Az ki, hogy lehetek ilyen szerencsétlen? És van egy rohadt sörétes puskám, és nem bírok célozni vele. Beszarás. Mi legyen? Menjünk el innen. Amúgy gáz lenne, hogyha az első videóban meghalnék. Ez nagyon gáz lenne. Az olyan gáz lenne, meghalnék. És most semmi fegyver. Jó, hát itt a sörétes, de azzal rohadtul nem tudok célozni, szóval. Nem tud célozni a karakter. Én tudnék. Nagyba Fortnite-ozok, én tudok célozni. Jó, ezt meg kivágom, mindegy. Itt vannak verdák, de szép, csak pick up, az vele a bajom. Gyere, köcsög, good luck! Hacsá! Az ki sokan vannak már megint. Tesó, hát így az életben fogom befoglalni a tűzoltó állomást. Tesó, hányan vannak? Túl sokan vannak. Azt már át. Már a karakterem is fárad. Itt a problémája. Szomjas. Fél. Ja, már nem fél. Nem tudom, hogy nem tud félni. Zombi apokalipszis kellős közepén vagyunk. Én összefosnám a gatyámat. Ember, nincs fegyverem. De még nem tudom, hogy lehet úgy elkezdeni a zombi apokalipszist, hogy konkrétan egy házban vagy nincsen ruhád, nincsen fegyvered, meg semmit. Meg legalább egy balta lenne otthon. Mi? Miért vagytok ilyen retek sokan? Az a baj, én nem szeretném, hogy ez a videó abból álljon, hogy én futkorászok a sok zombi elől. Úgyhogy én nem foglalom be most a tűzoltóállomást, mert ez veszett ügynek tűnik. Kéne egy fegyver. Még mielőtt el akarnám foglalni. Szóval szerintem keresik egy tök átlag házat. Azt az egy-két zombi, ami benne lesz,
szépen kiiktatom. Legalábbis remélem, hogy csak egy-két zombi lesz benne. Kiiktatom őket. Kicsit lepihenek, mert a karakternek aludnia kell. Képzeljétek el. Ha elfáradsz, akkor pihennie kell, meg aludnia. Vágod? Rémisztikus játék. Végre. Én csak ennyit tudok mondani. Jó, hát a grafikára nem mondhatjuk, hogy realisztikus, de hát most több mint 10 éves játék, na. És mit vár el tőle az ember? Annak milyen menő tatyója van. Aha, nem mondtam semmit, nem kell. Majd máskor lelopom róla. Mint a miskolciak. Miért vannak itt ilyen retek sokan? De van egy kés. Tölj már föl! Kell a kés. Menj már a francba. És soha az életben nem szerzek fegyvert. Itt kezdtem, nem? Nem tudom, lehet. Miért vannak ilyen retek sok? Tesó, benézek egy sarkon, azt 5 darab zombi megint ott van. Hát mi ez? Te beszarás, hány kapni? Nem már. Nem már. És nem hagyj abból álljon a videó, hogy menekülök a zombik elől. És ez így nem jó. Bazeg. Abban a házban hányan vannak? Mi? Család? Vagy mi? Mi történt? Megsérült a lábam. A rohadt élet. Ja, igen, itt kezdtem már, Jaj. Fú. Töri be az ajtót, rohadék. Töri be az ajtót, tudja, hogy itt vagyok bent. Kimászok az ablakon. Nem lehet pihenni, vágod? Éhes is vagyok, hogy minden. Nem értem, hogy lehetek éhes. Megittam egy liter tejet, amikor elkezdtem az életet. Itt lesz egy ház, ez nekem nem szimpatikus. Már majdnem mondtam, hogy én ezt elfoglalom, és hogy az jó lesz. De menő autó ez. Legyen benne kulcs. Iklapkor. Van benne kulcs. Nyilván. Kulcs az van benne, de benzin az nincs. Ember, miért nincs benne benzin? Már rég elhagytam volna ezt a cseszett világot. Hát baszki, így az életben nem lesz nyugtom. Jó. Elhatározom magamat. Itt ez a ház. Én ide bemegyek. Nem nyílik az ajtó. 2. Ezt még el tudom intézni. És 2. Ez semmi. Jó van. Gyertek még. Azaz. Úgy kell azt. Kövessetek. Nice. Az is egy verda. Niki. Csukodj be! Azt ki, ez be fogja törni. Akkor föl az emeletre. Az lesz föl az emeletre. Ez kis tuncsi lesz egyébként. Ilyen üldözésen. És kiugrunk. Dzsátty. Szóval amúgy nem tudom ilyenkor, hogy nem töri el a lábát.
Mit csinálsz? Ez fönn van az kutyaháznak a tetején. Hoppá. Nem is a tetején volt. Mindegy. Kutyahol. A karakterem is fáradt. Jó a széttépés. Szét kell tépni, mert nem lesz izé. Kötszer. Úszónadrág. Tesó, az utcán vagy. Miért van rajtad úszónadrág? Nem számít. Jó, ez a ház. Jó, ebben nyitva volt. Nice. Nincs benne zombi. Konzervnyitó. Azt elvisszük. Nem ad. Tudod mit? Miért ne? Figyelj, ha már egy balesetből hozzám került, akkor miért ne? Azaz, becsicsentettem egy kicsit. Mindegy, konzervnyitót azt elviszem. Csak az egyiket akartam, de... Szalonna. Húspogács. Nem bírok beszélni. Mindegy. Ezt a szalonnát, ezt megsütöm. Bekapcsolás. Szalonna. És... így. Szuper. Ezt nem lehet megsütni? Dehogy nem. Meg lehet sütni. Nice. Ja, ezt most kiolvasztom, ezt meg melegítem. Ja, mert ez most nyers. Ezt meg lehet enni. Azt hittem, hogy amúgy nem lehet megenni, mert hogy vágott patkány. Azt nem tesz jót a szervezetednek, ha megeszed. De boldogtalan leszek. Nem baj, attól még elviszem. Nem eszem meg, de elviszem magammal. Patkánybarátunk meg lett sütve. Kis pirítót. Meg lett pirítva. Na, szupi. Kikapcsolás, azaz. Sodrófa. Végre egy fegyver. És teáskan. Az jó lesz, mert abba rakunk vizet. És azt tudjuk vinni magunkkal. Na, nem ez, hanem ez. Elfogyasztás. És megtöltés. Meg a ronyot megtisztítjuk. Magunkat meg nem mossuk le, mert úgyis véresek leszünk egy idő után, szóval... Hadd depizzen egy kicsit a karakter. TV. Itt a TV. Rossz a csatorna. Ez, jó lesz ez. Mindegy. Ez egy fürdőhelység. Nagyon fáradt a karakterem. Ojjaj, aludnia kell. De először mi van itt az asszony? Elemlámpa. Sarhúzó. Jó van. És körbenézik a házba. Nem néztem meg még, hogy van-e zombi vagy sem. Ezt érted annyira, azért nem. Kabát. Minek nekem kabát? Itt a tűzoltó izécú. Aktotáska, az nem kell. De baj, a karakterem az cigis. És le kell nyugodjon valahogy. Mármint, hogy konkrétan cigis. És így általában szokott kapni cigit. De nyilván most nem kaptunk cigit. Mert most videózok. Biztos azért. Csőkulcs. Végre egy rendes fegyver. Ezzel már oda merek menni.
Csak nem fogok már most aludnia kell a karakteremnek, az mindjárt meghal alvás hiányba. Jufa. Az jó. Ja, meg hát öngyújtó is kell a izéhoz. Ott. Vagy gyufa, vagy öngyújtó kell a izéhoz. A cigzéshez. Na. Alvás, az kell nekem. Igen, aludni szeretnék. Telik az idő. Na. Koszos kötszer. Fasza. Fertőzött. Úgy kell azt. Ja, meg hogyha megsérülök, akkor van egy bizonyos esély arra, hogy átváltozok. Meggyógyult a lábam. Na hát... igazándiból ez a videó, ez így ennyi lenne. A következő videóban megpróbálom befoglalni a tűzoltóállomást. Úgyhogy sziasztok, legyetek jók, és ha kitörne a zombi apokalipszis, éljétek túl úgy, ahogy én.